Sziasztok! Máma is hoztam egy creepypastát, ami szerintem tök érdekes. Figyeljük is. Ez az egész úgy történt, hogy az anyukámmal elmentünk meg pár barátnőmmel moziba, mert hát nagyon szerettük a filmeket. De azt az egy alkalmat a máig is bánom. Mi egy kicsit rosszabban moziban voltunk, mert akkoriban még nem volt megtehető, hogy itt például a mai világban, arénába járjál moziban. Akkor még nem volt ilyen. Hát ki kellett mennem a film közben mosdóba, és hát láttam, hogy ott van egy férfi, aki figyel engem állandóan, amíg bementem a mosdóba. Aztán láttam, hogy ott a lábam, mert láttam az ajtó mögül, hogy ott van valaki. Fölismertem a cipőjét rögtön. Kicsit húztam az időt. Aztán láttam, hogy elmegy. Kinyitottam az ajtót, és ott volt velem szemben. Széttárt lábakkal és karokkal állt velem szemben. Nagyon-nagyon ideges voltam. Kicsúsztam a két lábak között, és szaladtam vissza a mozit